Sziasztok, földjegyek, bika, szűz és bakok. Felpörgetjük a szingli olvasásotokat egy kis tüzes kártyával. Nem fogom feltétlenül megmutatni, mert azért elég durva. Nem durva, csak kicsit olyan hot képek vannak rajta, hogy így mondjam. Úgyhogy inkább csak mondom, hogy mi van a lapokban. De mielőtt még ezt most megkevertem, kezdjünk egy angyali üzenettel, hogy mi újság a földjegyű bika szinglikkel, jó? És írom bika szinglik. Így, hogy ne felejtsem el. Na. Azt mondja. Na, ez még nem jött meg. Transformáció. Valami nagy változásban vagytok, és átalakultok, de úgy, hogy valami nagy gyógyulás is végbe megy a folyamatban, mert deep healing is van, ezt ide teszem magam elé. Szóval a bikák nagyon vagy már meggyógyultatok, és alig várjátok, hogy kirakjátok magatokat a húspiacra, vagy nem is tudom, hogy mondjam, mindegy, a randizónába. Na nézzük, mik vannak itt. Hát igen, kapásból egy tüzes lapok. Ó, igen. Meggyógyultatok, vagy már annak a folyamatnak a végén jártatok, hogy beleadtatok apait, anyait, tényleg. Lehetett az olyan is, mármint most lehet lelki meggyógyulás, de lehet az is, hogy tökre átalakítottátok így magatokat külsőleg. Mondjuk elmentetek egy új frizurát csináltatni, vagy elújítottátok a ruhatárat, vagy kipróbáltok egy új tetoválást, vagy egy új sminket, most tök mindegy, és egy új outfitet, és ezzel a döntéssel, ezzel a tudatos transformációval be fogjátok vonzani egy olyan embert, akivel kapcsolatot is lehetne akár létesíteni. Tehát egy sikeres, hogy úgy mondjam, nem kell sokat várni ahhoz, elkezdtek randizni, és nem kell sokat várni, hogy bejönnek azok az udvarlók, azok az emberek, akik veletek akarnak lenni. Tehát, hogy igen, épülhet a kapcsolat. Még akár az igazit is megtalálhatjátok, ha létezik. Ha van ilyen, vagy hisztek benne, ki mit gondol erről, de azt a partnert, akivel tényleg lehet valami jót kezdeni, ugyanakkor egyetlen egy dolog lenne fontos, mert a lehetőség itt lesz, hogy ne kezdjetek el túl gondolni, és tehát, hogy lehet, hogy valakinek nagyon mérce, és befut egy olyan ember, aki mondjuk a listájáról, mondjuk 10 pontból csak 6-ot vagy 7-et ér el. És a többi az olyan, akkor lehet, hogy át kéne gondolni a listát, vagy eldobni, és egy picit jobban megismerni ezt a másikat, mert lehet, hogy elsőre nem lesz a szőkeherceg, meg a szőkehercegnő, viszont abszolút egy tök jó kapcsolati lehetőség van itt kibontakozóban, vagy már elkezdtetek ismerkedni egy ilyen emberrel, és még egy picit így magatokban harcoltok, hogy most ez jó lesz, nem lesz jó, jó lesz, nem lesz jó. Én azt javaslom, hogy adjatok neki egy kis időt, mert nagyon jót tett nektek ez az újjáéledés gyakorlatilag, és ez ki kéne ezt a hullámot használni, hogy tényleg tök jó energiában vagytok, és itt vannak
lehetőséget, csak nem értem ezt a kardok ötös is kijött, ami amúgy a veszekedés, vagy a belső harcnak, belső monológ túlgondolás kártyája, és ugyanúgy, mondom, megnézem már, mi lehet ez, erre kijön a kardok kettes, ami a bizalmatlanság, vagy bizalmatlanság kártyája, hogy mennyire bízol abban meg, hogy te jó vagy a másikban, hogy ebben az egészben. És ez itt a legfőbb bibi, vagy legfőbb akadálya, vagy legfőbb olyan fókuszpont, ami talán most egy kicsit így a mai pár napban így előkerül, hogy, hogy a ti hitrendszeretek, vagy amit eddig azt gondoltátok, hogy igaz, vagy jó nektek, az most egy kicsit így meginokhat valamiért, ez a bizalom. Annak a bizalma, hogy a kapcsolatnak, tehát hogy a párkapcsolat maga, vagy a szerelem mit jelent, vagy hogy én, vagy ti, tehát bikák, beleilletek ebbe az egész képbe, vagy hogy várhattok ebből valami jót. És szerintem egy kicsit merni kell hinni. Egy kicsit el kellene engedni azt a sok gondolatot, és így kicsit így a bizalmat adni ennek az embernek, aki éppen most szeretne veletek megismerkedni. Úgyhogy ezt hoztam nektek, remélem, hogy ez segít, hogyha esetleg most így döntési helyzetben, vagy így nagyon az elején vagytok. Ha meg még nincs senki, akkor meg gondoljatok arra, hogyha jön, akkor adjatok egy kis bizalmat ennek az egész dolognak, mert megéri. Na nézzük meg a szűzeket, ugye? Most jönnek a szűzek. Igen, akkor a szűzeknek mit üzennek? A szingliknek mit üzennek az angyalok? Elsődlegesen. Egy repülőnő. Leap. You go first. Universe will catch you. Már most azt mondom látatlanba, de kíváncsi vagyok, hogy a taróba mit fog kihozni, hogy ugorjatok bele. Nincs mit gondolkodni. Az univerzum alulról fog titeket támogatni. Meglátjátok ezt majd mindjárt. De kíváncsi vagyok azért, hogy a taró hogy fogja ezt így kibontani. Szóval mi az, hogy ugorjunk, és akkor majd el leszek kapva. Látok, amúgy is egy kicsit ez a elég biztonságban vagyok, meg úgy minden adat összeállt. Az Excel táblámba nincsen lyuk vagy valami error üzenet. Tehát egy kicsit most nem kifigurázni akarlak titeket, de tény, hogy akárhány szüzet ismerek, azok mindig a tökéletességre akarnak törekedni, hogy a tökéletes pillanatra, a tökéletes kinézetre, a tökéletesen összeállt mindenre. Nézzük meg, hogy mennyire tökéletes most itt minden. Lehetőség. Ugyanaz, mint a bikáknál. A lehetőség pont itt van. Pont jön a lehetőség. Csak megint túl gondoltok valamit. Vagy a lehetőséget nem lehetőségnek látjátok. Kicsi ez a lehetőség számotokra, hogy nem olyan, hogy most elájulnátok ettől a dologtól. Nem feltétlenül kell elájulni rögtön. Kommunikálni kellene. Illetve ha attól féltek, hogy nincs elég információ az emberről, akkor jobban megismerni. Mert igen, nem kell rögtön az első pillanatban eldönteni azt, hogy most igen vagy nem. Nem feltétlenül az a jó, vagy hát kinek mi, de itt most nekem azt mondják a lapok, hogy oké, akkor nyugodj meg, itt van a lehetőség. Lehet, hogy te ezt még nem látod,
meg kicsinek érzed, de erre mondja az univerzum, hogy ne gondolkozz, hanem csak ugorj, legalább abba ugorj bele, hogy ismerd meg, hogy adj neki egy esélyt arra, hogy megmutathassa önmagát, hogy ki is ő valójában. Diadalszekér, és nagyon sokszor jött ki az uralkodó mostanában. Kos, tűz, energia, meg most akkor a rák is a diadalszekérrel. Szóval a magabiztosság meg a határozottság sokat segít. Egy biztos, hogyha határozottan eldöntitek, hogy oké, akkor elmegyek ebbe az irányba, akkor az be fog indulni. Szóval arra kell számítani, hogy akkor ott nem lesz ilyen maszatolás, meg ilyen tedd ide, tedd oda, hanem abból lesz, vagy két út van, vagy elkezdtek beszélgetni, találkozni, ki fog derülni, igen vagy nem. És viszonylag hamar, sokkal hamarabb, mint ahogy azt gondolnátok. Viszont, hogyha semmi esélyt nem adtok, akkor nem fog kiderülni. Tehát itt inkább az a lényeg, hogy adjatok esélyt az embereknek, akiknek egy picit is legalább úgy érzitek, hogy érdemes, és nagyon gyorsan lezongorázódik az, hogy igen vagy nem. És ezért lehet haladni. Tehát, hogyha nem, akkor megyek a következő lehetőségre, de legalább megtettem mindent, hogy ez kiderüljön. Igen, talán ez adta a legnagyobb üzenet ebben most. Úgyhogy hajrá, kíváncsi vagyok, hogy egyrészt, hogy hány ilyen eseten vagytok túl, hogy sikerül-e már rögtön egy olyas valakibe botlanotok, vagy bebonzani, amiből tényleg komoly dolog lehet. Ha meg nem, akkor ne vegyetek a szívetekre, hanem egyszerűen menjetek tovább, tényleg. Nem kell ezt ilyen drasztikusan komolyan venni akkor ezek szerint. Jó, úgyhogy ennyit mondanék nektek, szüzeknek, most első körül szingliknek. És akkor jöjjenek a bakok, bakszinglik. A bakszinglikkel mi újság van? Nézzük. Eddig a földjegyek nagyon gyorsan mennek. Hoppá, itt felébrednek. Lebeg, awakening van. Csing-csing. Megjött valami info. Energetikailag ti emelkedtek, és ezért felébredtek. Lehet, hogy másképp látjátok majd a dolgokat, mint eddig. Lehet, hogy tök más valaki fog nektek tetszeni, mint aki eddig. Na nézzük. Most ezt vesztem elő. Nagyon el akarja, ide rakom. Nézzük a bakokat, hogy náluk mi a helyzet a bakszinglikkel. Akiknek nincs párja. Bakok, akiknek nincs párja, úristen. Vegyétek meg tiszteltetésnek, hogy ilyesmiket magyarázok. De amúgy lehet persze, simán. Na nézzük. Mondjuk én kevésbé bakokkal kicsit furán vagyok, mert eddig nagyon kevés olyan bak ismerősöm van, szinte alig, talán egy, vagy kettő, akiket így igazán bírtam. De nem azért, most nem menjünk ebbe bele, én hibám, mert nem volt türelmem megismerni őket. Aztán tök pozitív meglepetés lett végül, úgyhogy ennek tök örülök, hogy most már ti nem vagytok ilyen fehér folt az életemben, hanem végre nem kerüllek el titeket, hanem érdekesek vagytok számomra. Na de nem rólam van szó, hanem a bakokról. Itt is a bizalom. Bizalomkártya, a szingli kártya, a munka. Oké. Szóval, szingli bakok, vagy akik szinglivé váltak mostanában nemrég. Sokat dolgoztuk mostanában. Nyilván, hát a bakok amúgy is általánosan szeretnek tevékenykedni.
szeretnétek szeretni, vagy szeretve lenni. Nyilván ez egy olyan mondat, amit most nem mondtam újdonságot, de most kifejezetten szerintem ez az időszak, amikor így nem csak a munka, hanem az érzések, az érzelem is kijön, hogy akkor most tegyük le a lantot, ne dolgozzunk, nincs projekt, hanem most akkor éljük meg az érzéseinket elsődlegesen, viszont olyan, mintha nem tudnátok elköteleződni. És kontrollálni akarjátok ezt is, hogy jó, akkor szeretve legyek egy ilyen és ilyen és ilyen ember által. És lehet, hogy ebből kéne felébredni. Hogy nem mindent lehet kontrollálni, nem kell meghatározni azt, hogy ki legyen a párom, hogy legyen, meg hol találkozzunk, meg milyen ruha legyen rajtam, meg ilyesmi. Mert nem, meg várni a megfelelő pillanatot, vagy előre eltervezni dolgokat a fejetekben, hogy majd így lesz, meg úgy lesz a nagy találkozás, hanem bizalmat adni annak, hogy van spontán dolog. Tudom, ez nehéz nektek, nehezebb, így főleg a földet jegyűeknek a spontaneitás, de higgyétek el, hogy nagyon sokszor abból jöttök ki jól, hogyha engeditek, és azt hiszem nem is húzok már rá, mert nagyon azt érzem, főleg ezzel a kiegészítő awakening kártyával, folyamatosan erre nézek, amikor ezt mondom, mert nem tudom levenni a szememet róla, meg ezekről a lapokról se, hogy annyira ebből a kontrollból, ebből a előre determinálom magam helyzetből, meg mindent kikeverek, csak hogy jó legyen a tökéletes, meghatározom a tökéletes embert, vagy a tökéletes önmagamat, de nincs tökéletes ember. Te se vagy tökéletes, nem is kell, hogy az legyél. Pont ez a lényeg. És ráadásul ugye a víz, tehát az érzések, azok pedig ilyen, azok folynak, azokat nem lehet csak úgy befolyásolni, nem te döntöd el feltétlenül, hogy ki fog tetszeni. Tehát az jön magától, azt nem tudod te előre, hogy bemész valahova, és igen, ő iránta fogok érezni valamit. Sajnos ez nem így van. Sajnos vagy nem sajnos. Úgyhogy a legnagyobb üzenet, vagy a leginkább azt tudnám mondani, hogy ezt felejtsétek el, vagy ezt próbáljátok így megugrani, hogy így engedjétek el magatokat, és bízzátok magatokat a sorsra, hogy ki az, akit majd elétek tár, és próbáljátok vele valamit kezdeni. Jó? Tehát ne a fejetekben lévő előre megrajzolt, meg kitalált emberből, hanem tényleg, amit dob a gép. Mert lehet, hogy nem véletlenül dobja. Tehát, hogy hinni kéne egy kicsit a idézőjeles véletlenben. Én nem hiszek úgy a véletlenben, de aki abba hisz, akkor hidd az véletlenben. Szerintem. Egy kicsit lazuljatok el, mert úgy veszem észre, hogy mereven ragaszkodtok dolgokhoz. Jó? Úgyhogy ennyi volt akkor ez az olvasás. Várlak titeket a következőben. Sziasztok!